Ez az egylet neve. Ez a Git tanár. Terveztünk egy Dés László koncertet Somogyvárra, és maga Dés László ajánlotta a Rokszínház figyelmébe ezt a darabot. Mégpedig azért, mert már több Dés előadást is színpadra állítottunk, volt, amit a Sose Alul Meget személyesen is látott. És nagy meglepetésünkre ott a koncert kellős közepén több mint 500 ember előtt mondta, hogy ő nagyon szeretné és szívesen ajánlja a Rokszínházat. Nem, tudja, ez egyleti git, közgit. Ja, úgy van? Magángit és közgit. Hát a közgitet az egyletgyűjtés, aztán a választmány. Választmány? Igen, a választmány. Rám bízta, hogy őrizzem. Belém irányult a közbizalma. Előtte még... Fiúk, kettőkor a grundol, jó? Nemecsek, Kollai, Barabás, Gex, Cseret, Leszik, Richter, Mara. Azt szoktuk mondani, hogy Rokszínházas egy előadás, tehát hogy ahogy elkezdünk dolgozni az anyaggal, mindig egyrészt ugye a táncoknak is, a mozgásnak is mindig nagyon nagy szerepe van. De azért nem akarok a kamera előtt izézni, de most visszatozhatunk rá, amikor menjünk el így jelen. hogyha följövünk a lépcsőn, akkor ide érünk, a nézők megszokhatták, hogy itt van a ruhatár. A próbaidőszak alatt a ruhatárból jelmez birodalom válik, gyakorlatilag itt vannak kitéve a vörösinges jelmezek, a Pál utca is, jelmezek. Bejárattól, illetve a jegypénztártól rögtön jobbra található mi kis énektermünk. Itt készülünk föl a dalokkal. Itt van a Kinga. Szia Kinga! Hello! Itt a harmadik emeleten, itt találhatók az öltözőink, itt van 3 darab öltöző. Itt az öltözők mellett, itt találhatóak a páholyok. Be is kukkantunk, most éppen a bokás, nemecsekes jeleneteket próbálják. Ha igen, pofálódtam, megint kikaptam. Ne ragass, papuskám, bőnyállad! Nem lesz csönd, mindkettőtöket lefogozom. Gyere, Merlik úr, engem nincs hova! Ott a fegyverraktárok. Ott lehet az zászlónk is. Gyorsan, menjél már! Mindennek között! Ebben a pillanatban még nem teljesen zöld. Tökéletes meglátásból üljél le! Nekem borzalmasan a szívemből szól ez a történet, borzalmasan régen születtem. Nem azt mondom, hogy ezt is megértem, ami a Pál utcai fiúk című, de én még igen blikkereztem. Én még srekkeztem, én még bandáztam.
És ami itt egy kicsit nagy kérdőjel az egészben számomra, hogy azok a fiatalok, akik 50 évnél fiatalabbak, azoknak mi tud átjönni ebből? Mert itt becsületről szól, itt összetartozásról, nem rólam, rólunk. A kaposvári alkotóműhely éppen ezért számít egyedinek. A kezdő fiatalokból itt valóban a nézők szeme előtt lesz érett színész. Ebben vissza. A tanulsága pedig az, fura módon elsőre nem a buka, vagy nem egy csekk jut eszembe, hanem a geréb. Hogy az ember eltévejedhet úgy az úton egy-egy adott pillanatban, amit aztán nagyon meg tud bánni. És ugye ez is egy érdekessége magának az előadásnak, hogy még a regényben a Molnár Ferenc megbocsát a gerébnek, itt az előadásban ez nem történik meg, de én szeretném ezt valahogy mégiscsak aztán enyhíteni ezt a nagyon erős, tehát feloldani ezt a dolgot. Aztán ami még nagyon fontos nekem benne az, ahogy egy csapat energiája tud egy célért küzdeni, vagy ahogy tényleg játékból kiindulva mekkora energiát tudnak felszabadulni, és akkor itt is eszembe jut egy párhuzam, ahogy mi a Roxinázat úgy kezdtük el, hogy tényleg egy játék és hova fut. Úgyhogy ez is egy kicsit ilyen párhuzam. Ahogy érkezünk a célegyenesbe, úgy egyre inkább jelezte a rendező is, illetve én is tapasztaltam magamon, hogy sokkal jobban tudok azonosulni ezzel a karakterrel, mint gondoltam. Magával a döntéseivel, vagy a unblock a civil mozdulataival, vagy bármi hasonlóval. Itt vagyunk a bemutató napján. Itt van Áronka Weiss, Benni Boka. Most érkeztünk meg, 11 óra körül van? Hát 11 óra 11:30 30. van már. Most elkezdődnek az ilyen rutin mozdulatok, ráhangolódunk a darabra kegyetlenül. Hát tanulságnak talán valami olyat vennék én le, hogy igen, a fiatalok még a mai napig én úgy gondolom, hogy van, hogy bandáznak, van, hogy baráti körök elmennek ide-oda, és néha komolyabban vesznek egy játékot, mint azt kellene. Viszont talán a tanulság az leginkább így a fiatalokra vonatkozna, hogy hogyan is működik ez a felnőtté válás, hogy mikor is érkezünk el egy olyan ponthoz, amikor már valamit komolyan át kell gondolni, komolyan felnőtt döntést kell hozni, illetve mikor engedhetik meg maguknak azt, hogy most játszunk, és hogy most kikapcsolódunk, és most éljük a gyerekkorunkat, és ugye itt a Pál utcaiak is például hát átestek ezen a határon. Elérkeztünk a bemutató napjához. Nekem egy nagyon izgalmas utazás volt ez az előadás, hisz nekem a musical végigkísérte ezt a kort, ami valójában reprezentálva van a darabban is. Tehát én 10-11 éves koromban is
tényleg rongyosra hallgattam ezeket a dalokat. Nagyon izgalmas volt a történet maga, amikor kötelező olvasmány volt, és később is, mint lázadó tinédzser is, én úgy gondolom, hogy ennek kötelező olvasmánynak kell lennie. Én nagyon örültem, amikor megtudtam, hogy a Pál utcai fiúk című darabot fogjuk bemutatni idén, és hogyha megkérdezték volna, hogy melyik szerepet akarom játszani, akkor a válaszaim között itt lett volna a kisebbik pásztortesó is. A dalok betanulása volt a leghosszabb idő, én úgy gondolom, mivel két szólamú dalaink vannak, és nagyon ilyen furcsa diszonánsnak írta meg ezt a két dalt a Dés László, és ezért nehéz volt ezt betanulni, de úgy gondolom, hogy sikerült, és egy nagyon jó darabot láthatnak velünk együtt a nézők. Az eredeti díszletterven szerepelt egy kisebb medence, de ez bizonyos okok miatt nem jöhetett létre, de úgy gondolom, hogy a jelenlegi megoldással is tényleg olyan hatást keltünk, mint hogyha tényleg egy tóba fürödtünk volna. Ami nagyon sok kérdést vetett fel ez a vizezés az elején, mivel nyilván a mikroportok nem lehetnek vizesek, de közben mégis azt a látszatot kell kelteni, mint hogyha tényleg most a fűvészkerti tóból most másznánk ki. És hát persze a nemecseknek, a kisembernek is lehet, egyszer csak ő is eljuthat oda, hogy igen, kiállok magamért, és aztán kiállok a másikért úgy, hogy aztán lehet, hogy én magam sem is ülök meg benne, de mégis egy nemes célért. És én azt vettem észre a próba folyamat alatt is, és amikor csupán rajongója voltam ennek az előadásnak, hogy párhuzama a való világnak ez a történet, és ugyan játék, de aztán elérkezik az a pillanat, ahol minden összehullik, és már nem játékról van szó. Benne vannak olyan dolgok, amiket hiányolunk a mai életből. És éppen ezért is sajnos az egyik társuk életébe is kerül, ugye nyilván a végén az előadásba. És talán igen, ez az előadás végére hozza ki igazán a történet azt, hogy mi is a tanulság. Ugye én, mint óraadó tanárként vagyok jelen a produkcióban. Én most az őszi szünetre tudok csak így koncentrálni. Én szerintem, hogy így kémia órán nem nagyon figyelnek a diákok, ez engem frusztrál. Készülök, hajnali 3-ig írtam a Krétába a jegyeket. A csónakost én úgy döntöttem, hogy Barabásnak hívom. Ugye én a keresztneve nem hangzik el a darabba, én Csónakos Barabásnak kereszteltem el, és hogy így ennyi, és köszönöm, és rohadt szomjas vagyok.